Szeretettel köszöntöm a Sportás ma esti adásának kedves nézőt, és külön szeretettel Kovács István művész urat, ma esti vendégemet. Hát, azzal kezdeném én, hogy egészen, tehát hogy mondjam, nem csodálom, hogy ön a filmmel csinált karriert, bár majd beszélünk az Ibsen darabról, amiben bemutatkozott, de várja. A lényeg az, mármint a színházban, de a filmmel csinált igazi karriert, és tudja, miért gondolom ezt? Hogy azt nem tudtam, hogy az édesapja ugye a filmgyártó részvénytársaság direktora volt, és a mamája pedig mozi pénztáros. Nem, mozi üzemvezető, ez nem ugyanaz. De eredetileg nem pénztáros? Ja, igaz is, ugye? Igaz is. Na hát most hát erre gondol, hát a föl... de mozi pénztáros. Igen, igen. Na várjon, művész úr. És a következő helyzet, ez engem magára a filmre emlékeztetett, mondjuk Szűcs vezérigazgató és a, ugye a bankba a... Az egy nagyon híres meseautós történet, ugye? Igen. Csak mondom, hát az óriási, hogy a filmes, az milyen? Ebben, tehát hogy ez valahogy kódolva van akkor, hogy magából filmes. Lehetséges. Egy biztos, hogy én ennek révén anyám moziüzemvezető volt, én lényegesen több filmet láttam, mint a korosztályban bárki. Ez biztos. Hát mindent. Tehát amikor csak lehetett, akkor tanulás, a kötelező délután tanulás helyett bementem az anyámhoz a moziba, valami rügygel, vagy volt... De és hogy föntről, vagy a széksorokból? Hát ha olyan volt, ha megengedte, ha már tudtam igazolni, hogy én már tanultam, akkor engedte a széksorokból, de természetesen az igazán izgalmas az volt, hogy amikor hazazavartam, most már elég volt, menjek haza, akkor én bizony megkerült, kijöttem, és akkor például emlékszem, volt rengeteg moziban volt üzemvezető élete során, de mikor diák voltam, akkor volt a Rákóczi úton a Honvéd mozi az elején, ott mellette volt a Rákóczi mozi, hát korábban Főnix, na mindegy, és ott kívül volt a lépcső a gépházba. Én kijöttem a főbejáraton, és elköszöntem, és fölmentem a gépházba, a külső lépcsőn. Magyarán, ezt, hogy ne haragudjuk, hogy azok több filmet megnézed, vagy egyet többször? Például ezt mondtam a Bicskei Tibinek, hát nagyon tetszett neki, hogy a Rákóczi hadnagyot 32-szer láttam. Ezt biztosan mondhatom. Tehát én belógtam oldalt a külső lépcsőn a gépházba, és a gépészek, hát a Kovács néni, fia, persze, hogy engedték. Eladdig, amíg anyám a kötelező ellenőrző körútján a moziban pont odajutott, és én még ott néztem az ablakon át a vásznat. Hát az nagy balhé volt mindig. De ez engem nem tántorított el a következő csibészségtől, ami ugyanígy történt. Hát szóval amennyiben a film csibészség. Nem, az csibészség, hogy tudom, ahogy nem, én... Hát értem, de filmet nézni csibészség. Igen. Azt szeretném mondani, hogy azt például meglepett most, azt hittem, hogy azt fogja mondani, hát persze, a filmmel voltam, tehát a filmmel születtem tulajdonképpen, de úgy nézett ki, mint a, igen, de hogy mint hogyha megleptem volna vele, hogy... Nem, hogy, miket, hogy milyen hogy mikről tud, igen. Azt hittem, hogy nem, azon elgondolkozott, hogy lehet, hogy valami kódolva volt valóban? Most szóba került, igen, korábban nem gondoltam erre. Akkor mondok egy másik kódot. Igen. Ezt nem fogja elhinni. Ugye először, mint színművészeti főiskolás, a Víg Színházban a Ibsen John Gabriel Bergman című darabjában lépett fel. Jelzem, most a Víg Színház felújítja. Látom, és nagyon várom, hogy megnézhessem. Elmegyek most emiatt én is, hogy mikor készültem. Na most tudja, mikor írta Ibsen? Ezt nem hiszi el. Amikor a Víg Színházat megnyitották. Ilyen nincs. Ezt nem tudtam. Igen, hát gondoltam, igen. Hát ebben is van valami sorszerű, nem? Hát igen. Vagy csak én fogom? Nem. Én nem vagyok fatalista, de számtalan olyan dolog van az életemben, amit elgondolkodnék, ha fatalista lennék, hogy vajon ez hogy jöheted létre? Számtalan ilyen dolog van. Hát ez az lehet. Hát például ez érdekes. Az a, csak akarom kérdezni, hogy a Víg Színház önnek mi volt? Mert azért majdnem 20 évet ott tett, már az is igen. Csodálom, hogy csak 20 évet, de arról majd beszélhetünk. Mi volt önnek a Víg Színház? Hát én nekem azt mondhatnám, és ez semmi fellengzőség szándékom szerint nincs ebbe, az nekem az életem meghatározó része volt. Tehát főiskolásként bekerülni a Víg Színházba, harmadéves főiskolásként, az akkori magyar színjátszás legnagyobb bikai közé.
tehát Páger, Bilicsi, Rutkai, Sulyog, Bulla, ha csak mondjam a darab szereposztásából. Hát Bullaemát már nem is láttam talán. Fantasztikus. És ezek a nagy ágyuk közé bekerülni főiskolásként, és ez nagyon fontos, ezt már számtanszó kérdezték, jogos a kérdés, vagy jogos a gondolat, hogy vajon úgy viselkedtek ezek a nagy ágyuk velem, királyok. Velünk, mert Tahil, a Dőri Virág, Tahil és én hárman kerültünk az osztályból a Mixonházba, hogy vajon hogy viselkedtek ezek a nagy ágyuk. És fantasztikus, hogy tényleg hihetetlen, úgy viselkedtek, az rossz a szó, nem tudok más, hogy viselkedtek velünk, mintha abszolút egyenértékű kollégák lennénk, csak fiatalabbak, mint ők. Pedig a Sulyog Máriáról nehezebb. Nem volt ilyen kebel barátja. Mária nagyon, nagyon szigorú volt. Tehát, mert a Págerről a hattyúdal alapján el tudom képzelni. Nem. Páger se volt egy ilyen, úgymond bratyizós. De barátságos volt. Nem volt az, hogy menjen innen fiatal ember, vagy egyáltalán nem állt volna szóba velünk. Ez nem így volt. Nagyon barátságos volt természetesen határok között. De azt nem éreztette senki egyik se, hogy hát ez egy kis tanulatlan senki, ezzel nekem nincs dolgom. Nem. Mint fiatal kollega úgy viselkedtek. Ő picit nehezebb volt, de ő nála nagyon rapszodikus volt a hangulata miatt a kapcsolat. Mert nagyon sokra értek el, csak azért úgy tudnám pontosan. Már a művészetét mondom. Az vitathatatlan. De a személyes kapcsolatban úgy volt, hogy ma csókos barátok voltunk, és másnap nem fogadta a köszönésemet sem. Semmi nem történt. Sokféle ember volt ő. Nem történt, így van. Tudott. Nem volt rá magyarázat, hogy mi történt. Hát, látványosan semmi nem történt, csak ő ilyen rapszodik. Óvatosnak kellett lenni. Rendben van. Hát azt mondja meg, ugye a filmmel kezdtem, és ha ön ül velem szembe, akkor bárkivel szembe egyébként Magyarországon. Azt hiszem, az én generációmban aztán végképp, de szerintem több generáció tagjaival szembe is ülhetne, és ugyanaz lenne az érzés, velem szemben ül a történelem, vagy a film történelem, mert maga, akárhogy is nézem, vagy ön, hát ugye két film kapcsán lett. Hát több film kapcsán, mert a Fiúk a térről is. Nekem az nagyon... Nekem is. Ugye, nagyon szerettem. Rendben van, Bújtor, meg nem tudom. Igen, az remek film volt. Igen, nagyon. És a szereplőket igen, is nagyon szerettem. Önnel együtt, nyugodt szívvel mondom. De hát mégis, ha azt mondom, Fiúk a térről, ma nem nagyon tudják, hogy miről beszélek. Hát igen. De azt mondom, hogy Kárpáti Zoltán, vagy azt mondom, hogy Egri Csillagok. És olvastam, hogy önt kiválasztotta a közönség. Ez igaz? Ez igaz. Ez meglepő. Az igaz, és tele vagyok ilyen mert büszke. Azért minden, jól születnek minden, szerintem ezt nem tudják a nézők mindenfelé. Amikor híre ment, mert nagy esemény volt, már hír formájában is, hogy megfilmesítik az Egri Csillagokat, akkor a korabeli sajtónak egy kiemelkedő terméke volt a Magyar Ifjúság című lap. Heti lap volt. Igen. Aki megszavaztatta az olvasóközönségét, ki volt téve a labba, nekem meg is van, 5 fiatal férfi színész és 5 fiatal színésznő képe, és az volt a kérdés az olvasók felé, hogy válasszák ki, hogy önök szerint ki lenne az Egri Csillagok fiatal szerelmes párja, Vicuska és a Gergőt, szavazzák meg. Na most, ha 51% szavazott volna ránk, akkor mi lehetünk. De 98% szavazott ránk. Önre is, és Bencevára. Ez dokumentált. 98%-a nézőnek. Mondjuk nem azért nem csodálkozom, tehát nem azért most elnézést kérek, mert nyilván ön egy klasszikus színész. Hát nyilván ön egy nagyon népszerű ember volt. A Bencevára a 98%-án kicsit csodálkozom. Annak is van, ennek is van egy magyarázata, nem feltétlenül ez a nem a művészi kvalitásai miatt mondom, nem, nyilván tudom, ne is. De van egy fontos dolog ebben, hogy 2 évvel korábban készült a Kárpáti Zoltán, meg hatalmas sikere volt. Na most a nézők még látták aznap a Kárpáti Zoltán, amikor szavaztak rá, de ment a mozikba hosszan. De minden lényeg az, hogy 9... Ez együtt ment ez hát a... nem együtt, csak hát... Hát ugye, már a páros, hát, ugye? Ja, hogy igen, mind a kettőnk. Annak kapcsán nyilván a népszerűség segített a következő filmhoz. Összehozta pontosan, nem csak
a filmen. Igen. De hát ez egy nagy, nagy büszkeség. Itt muszáj vagyok megkérdezni, ha megkérdeztem, mi jönnek a Víg Színháza, mi jönnek Várkonyi? Hát igen, ezt a legnehezebb megfogalmazni. A Várkonyi hallatlan, hallatlan ellentmondásos személyiség volt, világzseninek tartom természetesen, és el kell oszlassam azt a tévhitet, ami roppant hízrágű, hogy én az ő kedvence voltam. Ezt nagyon sokan úgymond megvádoltak ezzel a dologgal. Hát ő volt az osztályfőnöke, nem? Így van. De bár a kedvence lettem volna, bár nem tudom, hogy az jelentette volna. Nem, csak most erre eszembe, hogy mit jelentett nekem. Várjon egy pillanatig, ha önt kiválasztotta, azt a Várkonyi választotta. A Várkonyi nem barátságból választott. Így van, csak ez most erről eszembe jutott, hogy rész a történetnek, hogy nekem mit jelentett. Hát igen. Nem barátkozott. Nem. Tehát én nagyon azért korrekt választottam, mert alkalmasnak tartott. Ő szerintem, ha én visszagondolok, és ezen elgondolkodnék, bevallom, nem nagyon gondolkodtam, csak kérdésre akarok jól válaszolni, hogy én nekem az életem során rengeteg olyan helyzet volt, amire arra gondolok, hogy én szerencsés csillag alatt születtem. Tehát olyan szerencsés dolgok történtek az életemben, amit történhetett volna nem pont úgy, ha nem játszanak össze az én javamra a körülmények. Egy. Amikor én leérettségiztem 1962-ben, akkor mindjárt felvettek a főiskolára. Hát az se véletlen. Hát, na de 3900 jelentkező, soha nem volt ennyi azóta se. 3900 jelentkező. Olvastam, hogy Tóth Árpád ott szavalta. Azt is, igen. Minden tud, igen. Azt is, igen, az olyan nagyon. Elolvastam direkt a verset. Tényleg? Nagyon jó, a jó befejezés, vers. Nagyon. És akkor nagyon lehet benne szenvedni. És a befejezés nagyon lehet. Tiszteltetem az életet, a zseniális. Baromira lehet egy kamasznak, hogy nagyon lehet szenvedni benne, és emlékszem, akkor... Ha ez mindig ezt mondja, olvastam, hogy nagyon lehet szenvedni, de ez egy gyönyörű. Gyönyörű vers. Hát tiszteltetem az életet, ez egy zseniális. De nem csak az, minden. De minden. Tehát a tüdőben is beteg embernek a... Nagyon szépes. Igen. Csak én emlékszem arra, hogy visszagondolok, hogy de ez nyilván nem egyedi, nem az én személyemhez kötődik, vagy az én mentalitásomhoz, de hasonlóan gondolkodott ebben a korban minden kamasz, hogy jókat lehetett szomorkodni. És ezt a jól lehetett mondani, hatásos. Emlékszem, aztán, amikor már főiskolások voltunk, akkor első beszédórák egyikén a Gáti József volt a beszédtanár, és mindenkivel elmondatta. Az se volt könnyű ember. Hát nem. Elmondatta a felvételiből valamelyik verset. És emlékszem, hogy fölmentem a színpadra, és miért mondtam volna, nem is tudom, mit akartam mondani, melyiket választottam volna magamtól a akkori versek közül, a Gáti mindjárt mondta, hogy mondja a Tóth Árpádot, abban jól lehet szenvedni, mi? Hú, mondom, na ez egy jó instrukció volt a versmondása, jó begörcsöltetett, de így van, abban jól lehetett szenvedni. Amikor ezt olvastam, és aztán elolvastam a verset, de voltam. Igen. Ez érdekes, ön ezt így interpretálja, meg a Gáti is így interpretálja, persze. És önök persze jobban értenek hozzá, ezt nem is vitatom. Én engem teljesen elvarázsolt ez. Hát engem is. Nem. Tehát ez egy zseniális költemény. Én csak a választás is zseniális. Abszolút, persze. Tehát ennek nem az a legfőbb értéke, hogy ez ilyen jól előadható. Hát az egy nagyon... Jó, hát 18 évesen számomra nem csak ez volt az értéke természetesen, de hogy ezt választottam a számtalan lehetőség közül, biztos közrejátszott az, hogy igen. Hát nem is csel, de azt mondja, hogy jól lehet mondani, olyan hatásosan lehet szenvedni benne, olyan... Mondom, de hát ez az öninterpretáció. Igen. Közben, na jó, rendben van, nem akarok itt leragadni. Szóval az, hogy Várkonyi igen. Mi volt magának. Tehát, hogy Várkonyi. Na most, tehát a szerencsék, hogy fölvettek. Következő szerencse, hogy Várkonyi Zoltán indított osztályt. Ha nem vesznek fel a következő évet, Ádám Otto. Hát az olyan rossz. Természetesen. Tehát nem azt jelenti, hogy rossz helyzetbe kerültem volna, ha egy évvel később vesznek fel. Na de ez, hogy Várkonyi osztály, az egy eleve egy olyan kitüntetés, amit akkor mi nem tudtunk, nem fogtuk fel. Aztán már igen, és mai napig úgy emlegetik a mi osztályunkat, hogy a Nagy Várkonyi osztály. Tehát ez egy nagyon megtisztelő cím. De az nem csak a Várkonyi miatt emlegetik már, most ezt kopogjuk le, a tanítványok miatt is emlegetik. Van, igen. Tehát igen, azt igen, azért ne szerénykedjük. Ne, hát akkor is ez a... Na, a következő az, hogy mondjuk ez végig is törvényszerű, hogy a Várkonyi a saját színházába vitte a
főiskolásokat. Hát mindenkit nem vihet, csak ő kiválasztott hármunkat, Dőri Virágot. Például nem vitte, ugye az elég tehetséges embernek nevezhető. Nem hiszem, hogy ezzel múlott, hogy ki milyen tehetséges, az akkor eldönthetetlen volt még. Az inkább csak egy olyan érzés, hogy kiben mennyire motoszkál az a bizonyos. Hát én nem tudom, mert megelőleg ez, ami a Huszti Péterről persze, lehetett látni. Persze, mindenképpen így úgy lehetett látni, persze. Ja, nem azt mondtam, hogy nem, de csak hogy miért, hogy választott a Várkony, ezt nem tudom. És akkor én fantasztikus idők, vagy éveket töltöttem a Vígszázban. Elkövetkezett a 1966-os év, amikor már végzős főiskolás voltam, és akkor a Várkony, nem, 64-ben, rendezte a Kőszívű ember filmjét, amiben az osztály fiú tagjai mind játszottak vagy egy mondatot, vagy annyit se. Tehát mi voltunk a bécsi diákok, és minden más egyéb ilyen kiemelt statisztéri. Tehát írtó jó volt, nagy dolog volt filmezni. Tehát a főszereplőket. Hát hogy ne, akkor filmeztünk először. Ez volt 64 nyarán. Igen. És 66-ban jött az Egy Magyar Nábob Kárpáti Zoltán, aminek teljesen váratlanul, és hát döbbentes. A szerencse, hogy megint mellém szegődött a cím szerepére Várkony Zoltán engem választott. De az nem véletlen, az megint csak. Megkérdezzenek a karrierről engem, és én azt mondom, hogy a karrier 80%-ban szerencsém múlik. Így van. Tehát ebbe egyetértünk. Mégsem véletlen. A Várkonyi az ráérzett erre. Biztos, hát nem vaktálva azt a szerepet, nagy felelősség egy ilyen szerepet. Hát csak gondoljunk bele, egy kezdő, gyakorlatlan, 22 éves zöldfülőre osztani egy ilyen szerepet. Notabene 50 évesen nem lehet osztani a fiatal Kárpát, ez volt, tehát ez nyilvánvaló, csak hogy pont én voltam. De megmondom, bocsáss, ahogy miért volt a szerencse sorozatnak még egy nagyon fontos pillanata, ez a Kárpáti Zoltán, hogy Várkonyi növendék voltam, nyilván a saját osztályában nézett körül, hogy kire kéne osztani. És a saját osztályában, ha én osztanék szerepet, félrejtés nehézség, ez nem is nem tudom másképp mondani, én sem mondjuk, nem mondok nevet, hogy nem a Tahi Laci, akit én nagyon szerettem, de és a legjobb barátom volt. Szintén, tehát nem bennük gondolkodnék. Itt volt a Kovács István, így néz ki, ráosztanám a szerepet. És a környező osztályban, tehát előttünk jár, akkor ott három osztályban egy évfolyamon, ott se igen volt olyan típusú színész, az én megítélésem szerint. Alkatilag még talán az Ernyei Béla volt, belső alkat egy modernem, tehát az gondolom mai ésszel, hogy úgyse tudjuk megíteni, Várkonyi mit látod. Tudja, mit akartam lényeg mondani, az... hogy ön mondta, hogy 50 éves nem lehet. Hát most beszélünk két filmről, igen, ami 50 és 52 éves. Fantasztikus. És úgy beszélünk róla, mintha ma forgattuk. De megy a... És nem csak mi, tehát mindenki hát tudja, hogy miről beszélünk. Egri csillagok minden héten valamelyik adó műsorra tűz. De akkor a választás végig zseniális volt. Fantasztikus. Hát erről van szó. Igen. Hát az nem létezik véletlen. Szerencse kell. Véletlenül 50 évet nem él egy film. Ne. A film azért itt 50 évet, mert a film fantasztikus. A film a legjobb pillanatban született. A magyar történelem, magyar politika, magyar kultúrtörténet, magyar társadalom történet szempontjából a legjobb időben született. Megítélésem akkor szerint. A legjobb időben született, mondjuk csak mondok valamit, amiben szintén benne volt, és az nagyon komoly, a popfesztivál. Az legalább akkor, amit a Egri csillagokra. 339-szer ment, és én vagyok az egyre büszke vagyok, aki végigjátszott a 339-szer, minden poszton volt, vagy végleges szerepátvétel, vagy időszakos átosztás. Én vagyok az egy, aki végigjátszottam a 339-et. És szereti mondjuk a Ringasdel magadat? Hát hogyne, persze, nagyon. Ez nagy kitűnő emlék. A pályámon. Hát akkor meséljen egy kicsit, kitűnő emlék. Hát milyen volt? Mert az nem stimmelt a Víg Színházhoz, nem. Ugye? De az egész magyar színházi palettán is egy egészen 73-at írunk. Igen, egészen új szín volt, az mindenki megvolt
lepve a közönség. Amikor szembe találkozott, hogy ez lesz, akkor mit szólt? Izgalmas volt, nekünk is újdonság volt, és egy nagy gazemberség volt a próba, egy hasonló korú banda, hát ott mi nagyon rendetlenek voltunk, emlékszem, rengeteg történetek. Mármint a banda most az LGT, a színész banda, LGT-ben hát együtt. Tehát hasonló korú, fékezhetetlen fiatalok, akik belekerülnek egy olyan helyzetbe, amiben eddig nem voltak. Élvezték, hogy rock and roll? Hát nagyon, persze, hát hogyne. Hát a végzett színpadnál, ön is mondta, ez egy szokatlan dolog volt. Igen, de azért ez egy biztos volt, hogy siker lesz? Hát biztos, hogy nem lehet semmire mondani előtte, ameddig ez be nem igazolódik, de hogy benne volt abszolút, persze. Persze, döntő volt, hogy ez egy zenés, és kvázi táncos, és koreografált, és tele fiatalok. Szóval az eleve a siker záloga, így szokták mondani, benne volt az első pillanatok. Ez odáig merek menni, hogy lehet, hogy ez benne van a Vígszínház történetének 10 legkülönösebb előadása egész között. Egész biztos. Ugye? Igen. Úgyhogy ez van olyan a Vígszínház történetében, mint az Egri csillagok a magyar film történetben. Hát csak ezt nem tudnám, de biztos. Nem kell összehasonlításokat tenni természetesen, de hogy ez egy meghatározó jelentős. Igen, biztos. És messze túlnőtt önmagán. Tehát úgy értem, vagyis... Az egész országban mindenhol játszották, minden színházban, minden amatőr társulat, mindenki játszotta ezt követően. Ez a formabontó, ugye a Víg Színház repertoáriától messze eltér, egy teljesen klasszikus darabbá vált, a Víg Színház klasszikusává vált. Így van, pontosan. Amit hát ő belegondolunk... Hát ebben is a szerencső, hogy ebben bemerendi, nem? Így van, igen. Hát ez az adott volt, mert az összes létező fiatal, aki a színházban tag volt, vagy főiskolás volt, mindenki benne semmi. Volt. Persze. Igen, hát de óriási volt. Balázs Péter, emlékszem. Nagy korszak volt, igen. És az mindenki énekelte a mindenki. Minden dal. A közöset, meg a sajátját. És igen. Úgy nézett ki a színház, ezt most a nézőnek mondom, nem önnek, mintha egy rockkoncert, a végén olyan volt. Pontosan. Ugye? Így van. Nagy közös éneklés volt. Persze. Visszajött a dalokat, eredetileg még az LGT játszott. Igen. Aztán vastaps, tudom, Gemini, meg nem tudom. Igen. De eredetileg még az LGT. Hosszan voltak. Na mondok még két színházat. Igen. Mert hogy olvastam, vagy hát felkészültem, mondom. Tehát, hogy önnek két színdarab biztos, hogy különleges még. Szerintem. Az egyik a My Fair Lady. Ugye? Azt mondta egyszer valahol, hogy az egyetlen ember, aki háromféle előadásban is benne volt. Guinness rekord, meg utána néztem, sehol nincs, hát amennyiben hinni lehet az interneten talált és adatoknak. Mindig mit jár? Higgins volt? Higgins, persze. Maximilian Schell játszotta kétszer, Kulka Jani Magyarországon kétszer, és sehol nincs nyoma, hogy valaki háromszor játszott. Ez a kettő is, csak ez a két nevet találtam. Én háromszor játszottam. És ez a mondjuk a kedvenc darabjai között van? Feltétlenül. Mert? Nem azért mert, nyilván, mert háromszor játszott. Nem azért, az már csak utóbb erősítette ezt az érzést, mert nekem nagy kedvencem volt diákkoromban a Pigmalion. A mostani Katonaújra Színházban volt a Nemzeti Színháznak a kamaraszínháza, és ott ment a Pigmalion többes szereposztásra. Várkony is játszotta, Ungvári is játszotta, Balázsamú volt a Pickering, de még valaki volt, őket már, mint a Higgins, hát, Várkonyi és... A Petőfi A Petőfi az a nagymezőben. Azt hiszem, akkor is katonának hívták. Igen? Már akkor rosszat mondtam. Igen. De tudom, hogy jól. De akkor én még sajnos. Igen, hát ez a probléma. De Balázsamú zseniális. Nekem van mire emlékezni. Tudja, mi jutott eszembe Balázsamúról? Azt hiszem, tudom, a Madács kamarába, a Feleki kamarába. Hogyne. A Napsugár. Igen, Napsugár fiúk. Hát Isten jó. Hát azt neki írták. Igen, óriási. Na hát, tehát nekem onnan volt nagy szerelmem a Pigmalion. Diákoromban többször. Én akkor nagyon sokat jártam színházba, és többek között oda is. És erre ez nekem nagy élmény volt, emlékszem. És valószínűleg innen volt az, hogy vonzódás, hogy hú, amikor erre először felkértek, boldogan mentem eljátszani. Az Ungvári az zseniális volt. Igen. Ezt tudom képzelni, nem láttam. De a Várkony is nagyon jó volt, mint hát, Higgins. A Várkony is zseniális volt, színészként hát is. Hát akkor én még középiskolás voltam. Közöm nem volt még a szakmához természetesen. Pláne Várkonyhoz, csak ájultan néztem az előadást.
És akkor, ja, hogy emiatt volt a kedvence. Hát ugye, igen, azt nagyon szerettem, és amikor először találkoztam, hát Isten, na aztán másodszor, aztán harmadszorra, az a csoda. És hát abban végiscsak a Higgins a legjobb, hát mert Eliza nem lehet. Hát hogy, de az Eliza nagyon jó szerep. Nem de úgy de, értem, hogy ő nem lehet. De az nagyon, nagyon jó darab, nagyon jó. Na és a másik, amit szóba akartam igen. hozni, az a játék a kastélyban. Mert ez erről egyszer azt igen. mondta, hogy a lakályt kivéve, nem jut eszembe a lakály neve, és ilyen rellegzetes neve igen, van. Igen. Nekem de mindegy, nekem ez nagyon hát bejön ez a Molnár Ferenc. A lakályt meg Annit nem játszottam na, benne. Na, igen. Na, jó, Annit ez, az, poém, ez olyan, mint Eliza, rendben van. De hogy az összeset, az összes igen. többit, és hogy utoljára jött Almádi. Mert szerintem hát, az a legjobb szerep. Az a legjobb szerep. Az egy nagyszerű szerep. Az egy színész számára ez egy óriási lehetőség. Hát pláne, ha valaki tud franciául. Hát nekem szerencsém van, én tudok franciául, de nem ezen múlik a szerep értéke. Az csak egy plusz, hogy azt ki lehet használni. De most meséljed a játék a kastélyban, az nyilván a szíve csücske, mert azt szokták mondani, hogy vannak ugye a súlyos darabok, mondjuk Ibsen, igen. ahol elkezdte, és vannak ezek a könnyű My Fair Lady. Hallgasson végig. Igen. Tehát most Molnár Ferenc kisebb ember lenne, mint Ibsen? Ne vicceljük. Nem. Hát erről beszélek. Csak ez nagyon, nagyon felszínes meghatározás, hogy a nehéz darab, meg könnyű darab. Molnár nagyon nehéz. Én soha nem hittem azt, hogy milyen sokat számít az. Mondták az régebben, hogy a végszínházi stílus. Amikor én már... Már nincs? Hát, azt hiszem, hogy nincs. Hát a Lukács Sanyi csak őrzi, nem? Nem egy embere múlik. Az több embere múlik. Igen? Meg Benedek is őrzi, nem? Nem tudom. Ez több annál, mint egy személy, vagy... Jó, csak eszembe is. Tehát azért mondtam kettőt, persze, aki igen, azért... Igen. Tehát Molnár Ferenc nem könnyű. Nagyon nehéz. Tehát Molnárt jól eljátszani, és nem megrekedni a szöveg sugallta poénoknál, az nagyon nehéz dolog. Azt értem, amit mond, csak az értem is, meg nem is. Példának, ha poén nem lenne, akkor nem lenne olyan zseniális. Igen, de a poént mondani önmagában nehéz, de a poén, ha csak az egy verbális poén, az Molnár esetében kevés. Az egy magatartás, és annak a kifejeződése esetenként az a bizonyos poén. De nincs mögötte az a fajta magatartás, vagy habitus, ami egy Molnár... De ugye elképzelhető a színész, ha nincs mögötte egy magatartás? Hát ez Molnár esetében nagyon nehezen, akkor üres, akkor felszínű. Hát erről beszélek, de egy igazi színész mindig egy magatartás. Igen, de kevés szerző tudnék mondani Molnáron kívül, akinek nagyon meghatározó maga a szerző, stílusa, gondolkodásmódja, hogy milyen fontos az, hogy a... Jobban bele kell bújni Molnárba, mint másokban? Mert véletlenül egy, most nem példát nem tudnék, és nem is akarnék mondani Molnár mellett vagy ellenébe, de X szerzőt sokféleképpen lehet játszani. Ja, Molnárt jól, csak egyféleképpen lehet játszani. Azzal a képességgel, ha van abban a színészben, ami a Molnár félesz, ami a végszínen valamikori amikor Molnár a Vígszínháznak írta a darabjait, annak a kornak a hangulata, a gondolkodásmódja, a humorérzéke összességében, és sok minden más meg ezen kívül, amit most nem tudok felsorolni, de összességében ezek lettek azok, amik a Vígszínházi stílust Molnárra együtt jelentették. Azt szenzációsan fogalmazta meg a magatartást. Én azt hát hiszem, hogyne, hogy ez egy magatartás, persze. Ez a szó nem jutott volna eszembe, de... Pedig így van. Igen. És az mi, visszatérve egy jóval korábbi részére a beszélgetésünknek, amikor bekerültünk a Vígszínházba, akkor ezt a bizonyos magatartást, és most már kicsiket erőszakoltan és önkényesen Vígszínházi magatartásnak nevezhetnék, azt mi meg jó érzékkel ellestük, megtanultuk a Págertől, a Rutkaitól, a Bástitól később, a Várakonyitól egyfajta színházi létet, egyfajta közlekedés, egy életmódot a színpadon. Ez nagyon fontos dolog.
olyannyira, hogy én ezt kiterjesztem. Szerintem minden komoly munkahelyen létezik az adott munkahely magatartása. Ha ez értékes komoly munkahely. Vannak nem értékes munkahelyek. Hát természetesen. Minden értékes munkahely. Tehát ez egy alapfeltétele. Ez egy karakteres munkahely. Hát a Vix, ez az. Igen. Hát én is egy hasonló, mondjuk egy olyan újságnál voltam, van, ahol ami van, legalább olyan lenyomata ami, volt a magyar társadalomnak, mint pontosan, a mi nem azt mondom, nem akarok bántani senkit. Így van. Hát ezért mondom. Hát értem én, értem, amit mond. Ezt akarom mondani. Na most, ha hiszi, hanem a műsornak az a címe, de tudja, hogy sportás. Most azért egy percet muszáj vagyok beszélni a sportról, bár én a színházról nagyon szívesen, mint látja, és nagyon szeretem a színházat, és ön miattam van, mert én vagyok a közönség, úgyhogy nyugodtan beszélhetek róla. Hát, hogy nyilvánvaló, hogy egyébként ezekhez a szerepekhez, bár ezekhez a klasszikus filmszerepekhez önnek, hát abszolút fitnek kellett lennie, most túl azon, hogy fiatal. Mondjuk meg kell tanulni lovagolni. Nem tudom, hogy tudott te például. Az elég érdekes volt a lovaglás, mert akkor, amikor én voltam főiskolás, akkor még nem volt lovaglás sporttárgyként a főiskolánk. Azóta már volt, hogy most van-e, azt nem tudom. De akkor nem volt. És amikor a Kárpáti Zoltánt kezdtük forgatni, az nagyon hirtelen kezdődött, mert a jeges jelenet, ami a filmben a Duna zajló jég, meg emlékszünk rá, azt későbbre tervezték, de közölte a vízügy a stábbal, hogy még két nap, és Bajánál az utolsó jégtárban, összefügg jégtárban megvan, aztán majd csak jövőre talán. Tehát nagyon kellett igyekezni, hogy még elérje a forgatás. Akkor azzal kezdődött a forgatás. Tehát pillanatokat kellett összeállni arra a forgatási egy-két napra. És ott van az első lovaglás, be kellett lovagolnom a jégtáblák, vagy hát a havas úton a Duna partjára. Na most én lovat addig úgy láttam, hogy jött a zuglóban laktam, és akkor még jött a szemetes kocsi, lóhúzott, jött a sörös kocsi, lóhúzott, jeges, jött a jeges, aki lóhúzott, ennyi volt a lóval való kapcsolatom, nem több. Úgyhogy mondjuk csütörtökön volt a felvétel, kitűzött nap a felvételre, Bajánál, a Dunán, és kedden engem kivittek a Tatterzába, hogy akkor nekem lovagolni kell. Csütörtök. Már Itt Pesten. És kimentem, és megismerkedtem, egy nagyszerű kis ember volt. Hársföldi, nem egy nagyon híres díjlovas volt. A Hársföldi Józsi bácsi. Bemutatkoztunk azzal a, ez írtó érdekes volt, azzal a hihetetlen, úgymond úri eleganciával bokázott és bemutatkozott. Aztán, amikor lovon ültem, akkor ez megszűnt, ez a fajta udvariasság, volt káromkodás és kiabálás. Na, lényeg az, hogy bemutatkoztam, majd elővezettek egy lovat, és azt mondta Jászfogy Józsa bácsi, hogy művész úr drága, ez a ló. Mondta a ló nevét, a művész úr. Így tört, egymásnak bemutattak, és akkor álltam így szembe először a lóval. És akkor elmondta, hogy kell rá felülni, hogy kell meg. És örült szerencsém, hogy nem, én ismertem semmi, közöm nem volt addig. A ló, aztán nagyon megszerettem, de szerencsém volt, hogy nem, valamitől nem volt ellenemre, hogy ültem a ló hátán, nem volt idegen a dolog, tehát nem, úristen, most le fogok esni, vagy, tehát nem volt bennem egy ilyen ellenállás. Na, a lényeg az, hogy két nap alatt annyit sikerült a lóval megismerkednem, hogy a filmben az a belovaglás, a havas úton annyira tellett. Így indult az én lovaglásom, és nagyon-nagyon megszertem. Hát a Kárpa, vagy az Egri csillagokban már viszonylag jól bántam a lóval, és akkor onnantól kezdve rengeteget jártam lovagolni, és hát most már nem természetesen, de én akkor sokat, rengeteget mentem a saját örömömre, meg szórakozásomra lovagolni. Hát művész úr, nagyon köszönöm, hogy eljött. Én köszönöm, hogy kíváncsi. A fél óra letelt, én szívesen beszélgetnék, sokszor mondtam már. Én is nagyon sok jó dolgot. Azt olvastam a régen egy hirdetésben, nem hallottam is sokszor, hogy jó sport a lósport egyébként. Ez jutott eszembe, amikor hát, erről. Biztos. Volt ilyen, nem emlékszik, dehogy ne. Erre a szlogán nem szlogán, igen. Tehát ugye mégis becsempésztük a sportot. De az a igen, de én nem jártam. Én sem. De nagy hiba volt,
Mert hát tudja, kik jártak, hát most tudom, már se. Ó, hát ez egy komoly, nagy, nagyon hát komoly történet. Csak ott lenni óriási lett volna. Hát bár persze. Nagyon bánom. Hát persze. Hát már nagyon bánom. Hát én nem, mert én de miért úgyse fogadtam volna? De, biztos, hogy fogadtam. De hát egész biztos. Ennek ez a veszélye, hogy én távol tartom magam mindenfajta szerencsejátéktól. Hát azoknak jó volt. És de arról nem beszélünk, akiknek nem volt jó. Annak is hatalmas történelme van. De azzal kevesebbek vagyunk, hogy nem tudjuk, hogy mi volt ott. Hát ezen elvitatkozhatnánk, de... Miért nem lettünk oda egyszer? Most elmondám, kimegyünk és megnézzük. Fogadjuk meg. Maga a lovaglás roppant módon élvezni. Nem a lovaglást nézzük, kimegyünk a hangulatot. Hát, hát most csak lehet, a koltait igen, néztem a filmen. Persze, persze. Hát sok kollégám, tudom, hogy megszállottja ennek. Nem mondja most, hogy csak láttam, hogy a filmen. Biztos. És én nem ismerem. Hát most azt mondom, a Sándor Csikar meg a nem tudom. Sokan, rengeteg. Kik jártak oda? Jó, egyszer menjünk. Menjünk. Rendben van. Hát, na, ide is eljött, akkor elmehetünk. És elég jó hangulatban eltöltöttük ezt a fél órát, hála Istennek. Remélem, hogy a kedves nézők sem unatkoztak. Egy hét múlva találkozunk önnek. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy itt volt. És a nézőknek a figyelmet, egy hét múlva mondom, találkozunk. A viszontlátásra.